Sziasztok! Nagy Bálint jezsuita vagyok, ez pedig itt a Montserrat jezsuita vlog hivatás adása. Mai vendégem Bellovics Gábor jezsuita atya. Gábor, köszönjük, hogy elfogadtad a meghívást, és itt vagy az új Montserrat jezsuita vlogunkban. Ez a hivatás része ennek az alkalomnak, ez két részből állna. Egyrészt szívesen kérdeznélek téged a hivatásodról, másrészt pedig a témáról, ami ebben a három hétben körül járja ezt a vlog témáját, ez pedig a hitünk megélése a mindennapjainkban. Az első kérdés egy ilyen trükkös kérdés lenne, hogyha oda jönne hozzád az a Bellovics Gábor, aki még nem lépett be a Jézus társaságába, de érdeklődik, oda lépne hozzád a mostani Gáborhoz, mit mondanál neki? Hát a mostani Gábor már biztos, hogy meghallgatná, és inkább kérdezne, és nem mondaná neki semmit. Legalábbis remélem. Az valószínűleg az érdekelne, hogy mit is kereső valójában. És abban nem vagyok biztos, hogy jó tanácsokkal tudnék szolgálni, de most ez nyilván többet mond el arról, hogy most hogy vagyok, mint arról, hogy akkor hogy voltam, de biztos, hogy érdekelne, hogy mi mozgatja egyébként. Igen, egy új fényben ezen még így nem merengtem, hogy emlékszem, hogy én milyen voltam akkor, meg mit kerestem, de kevesen voltak, akik akkor meghallgatták ezt. És volt, aki igen? Voltak, igen. Nyilvánvalóan elsősorban jezsuiták voltak azok, akikkel találkoztam. Ugye én nem így a semmiből lettem jezsuita, hanem előtte ilyen egyházmegyés papnövendék is voltam, és igazából most ezzel tényleg nem akarok én bántani senkit. Persze. De akik először kíváncsiak voltak, és tiszta érdeklődést mutattak az iránt, hogy mire vágyom, meg ilyesmi, az nekem az első jezsuita lelki vezetőm volt, még a Germanikumban, Rómában. Mi volt akkor a benyomásod a jezsuitákról, amikor még először találkoztál velük? Vagy? Akkor én körülbelül 20 éves voltam, és hát igazából ilyen kicsit ilyen okoskodó, minden jobban is tudó embereknek tűntek, de meg a másik dolog az volt, hogy így egy magyar szemináriumi rendszerből kikerülve egy jezsuiták által fenntartott kollégiumba, azt hiszem, hogy egyszer így kiakadtam, hogy nálunk a, nem igaz, hogy a leggyakrabban mondott ima az az étkezés előtti ima, és mi semmi más nem csinálunk, ez így nem volt igaz nyilván, csak a keretek voltak mások, egy sokkal nagyobb szabadságot találtam, meg szerintem egy sokkal mélyebb szabadságot, de a kép gyorsan formálódott, fél év alatt. Nagyon másképp láttam őket, mert közöttünk éltek. Nagyon nagy tiszteletet éreztem már akkor irányunkba, és ez engem valami miatt egy pillanat alatt így nagyon meggyőzött. Amikor leülsz 20 évesen egy mita, akkor 60 éves rektorral, és ő is magáz, és te is magázod, és van egy tisztelet, és nyilvánvaló, hogy partnerként kezel, ezt én akkor nagyon megfogadtam, hogy ilyen szeretnék lenni. És odafigyeltem. Abszolút, igen. Vissza tudsz gondolni, hogy akkor így hivatásodat keresőként, bár akkor már szeminarista voltál egyébként, de mégiscsak hogy imádkoztál akkor? Akkor, amikor igen, még a legelején voltam az útkeresésnek. Meg akár most engem érdekel mind a kettőt, hogy vagy ezt egy folyamatot látsz, érzik. Én hogy ne látnék, persze. A legelején szerintem ilyen elképesztő, mert magamhoz képest ilyen nagyon szentül szerintem, erre azt mondanám most, tudod, ez a szentelt víz a kis ágyam mellett, meg letérdelni az ágy elé, lefekvés előtt, meg nem tudom én, időben ott lenni a kápolnában, stb. Mindig ugyanoda ülni. Szóval, hogy ilyen, azt hiszem, hogy ilyen keretesen, hogy ez megnyugtatott, hogy kezdődik a nap, hogy van vége, hogy minden napot legyen szentmise, meg ilyesmi, hogy arra ne csak beessek. De olyan különösebben én nem tudtam arról beszélni, hogy milyen az Isten kapcsolatom. Tehát azt tudtam elmondani, hogy mit csináltam. És akkor ezek a keretek akkor segítettek?
ha jól értelek. Igen, és ezt egyébként tökre jól kérdezed, mert hogy így el is hiszed, hogy tényleg segítettek, de hogy tényleg segítettek, uh-huh, igen. Uh-huh. Ez egyébként egy kicsit nekem dilemma, uh-huh, hogyha most beszélgetek mondjuk egy nálam 10 évvel fiatalabb hivatáskeresőkkel, hogy ne akarjak tanítani, hanem hogyha ő tényleg azt mondja, hogy mennyire megtartja az, hogy imádkozza a rózsafüzért minden nap, uh-huh, akkor bennem ez neked sem, hogy jó, igen, de és egyébként. Uh-huh. Nekem hivatásgondozóként egyébként ilyenkor az nagyon segítség, hogyha arról tudunk beszélgetni, aki a rózsafűzért imádkozza minden nap, és tényleg segít neki, hogy mi történik így ott. Van. Nem? Igen. Hogy ott valami történik, mert valami megtart, hát mint ahogy a szentelt víz, igen, vagy a letérdelés, vagy igen, a napi szent misa, ott valami fontos. Sokkal kevésbé a formáknak a minőségéről van, igen, szó, igen, mint az, hogy igazából mi, hogyan formál, vagy mivel alakít össze, uh-huh, mit találsz ott. Na, és először egyébként tényleg a 8 napos Szent Ignáci lelki gyakorlaton kezd, vagy kérdezett meg először valaki szerintem az életben arról, hogy például, hogy én milyennek látom az Jézust, uh-huh, vagy Istent, vagy... Meglepett a kérdés? Nagyon meglepett az önmagában, hogy addig mi nem, vagy én nem találkoztam olyannal, hogy hát, hogy nem tudá, információszintű, tehát nem prédikáció van hit átadásban, hanem bizalom és csend. És hogy egyébként Kóklernek gondoltam a jezsuitáknak az elején, mert az első lelki gyakorlatot még a nyelvkurzus után végeztük Szentpásztoréban is, és ez egy 8 napos csendes lelki gyakorlat, ugye, és hát arra a 8 napra időzítették a fáknak a kivágását és megmetszését, úgyhogy reggel 8-tól délután 4-ig láncfűrész szólt a kabócákkal így összekötve, és akkor gondoltam, hogy ennyit nem tudnak megszervezni a saját csöndes lelki gyakorlatok. De a láncfűrész egyébként egy nagyon fontos szerepet játszott aztán a lelki gyakorlatos tapasztalatomban. Hogy elmondod? Hogy te 3 napig mondtam, én így nem tudok imádni, hát így nem lehetett, üvölt. És akkor ezt így mindig nem szűnt meg ettől, még mindig így vártam, hogy akkor majd elintézik, de hogy így nagyon érdekes volt látni, hogy ha nem fixálódom rá arra, hogy ez engem mennyire idegesít, és majd akkor el fogok kezdeni nagyon-nagyon. Uh-huh. Én akkor majd nagyon jól fogok tudni egyébként, hogyha csönd lesz. Uh-huh. Tehát amíg nincs csönd, addig mit csinálják? Hát az... uh-huh. Szóval, hogy tessék a külső körülményt megváltoztatni, és akkor én is fantasztikusakat fogok produkálni itt az Istennek. És hát ez egy szimbólumá vált tulajdonképpen ez a láncfűrész, hogy valamit, amivel ki tudom magyarázni azt, hogy most én éppen most még miért nem tudok belépni, olyat mindig találok. Mindig lesz egy láncfűrész, ami egy kicsit zavar, vagy az, hogy fáj a hátam, vagy az, hogy vannak gondjaim, amiket nem akarok beengedni ebbe a térbe, akár mondhatjuk így is. Úgyhogy ez, amikor így elfogadtam, hogy most akkor szóljon, akkor egy idő után már nem is hallottam. Talán ez volt az első ilyen megtapasztalás. Érzékelsz, Gábor, a változást, vagy haladást, ahogy a Szent Ignác is használja ez a haladás szó a lelki életben, ahogy 10-15 évvel ezelőtt elkezdtél keresni hivatásodat, keresni és az imádkozni és a mostani imádságodhoz képest? Látsz-e elmozdulást, vagy irányt, mozgást? Nem tudom, én nagyon rá voltam, azt hiszem, feszülve arra, hogy ezt nagyon jól kell csinálni. És az én mondjuk imának az abbahagyása, mondjuk az volt egy viszonylag, hát abbahagyása, tehát amikor így feladtam, hogy akkor én maradok annál, hogy járok szentmisére, meg mit tudom, én elmondom a zsolozsmát, és akkor köszönjük. Az abba volt, hogy én azt hiszem, tehát hogy én nekem ez nem fog menni másképp. Tehát, hogy nem tudok jól, nem tudom, hogy kell. És ami viszont nagy különbség itt tényleg, és ebben már nagyon számít ez az idő, meg hát azóta azért volt egy más tapasztalat, hogy igazából engem most már nem ez érdekel. Mi az, ami érdekel? Hogy kell jól csinálni, hanem hogy mi az, ami érdekel? Nagyon egyszerűen az, hogy ki az Isten, meg ki vagyok én. Uh-huh. És hogy fogalmaznád most meg, mit látsz most a mostani helyzetben? Ki ő? Ki vagy te? Azt hiszem, hogy talán most formálódik így át nekem az Úr megszólítás egy picit barátibbá. Hm.
ami egy barát, akitől nem kell félni, de ugyanakkor teljesen tisztában vagyok vele, hogy ő a világmindenség Isten. De mégis egyfajta közelség, egyfajta megértettség, és nagyon gyakran azt élem meg, hogy amikor magammal nem vagyok kibékülve, és nem vagyok büszke magamra, vagy a teljesítményemre, vagy akkor egy nagyon érdekes olyan ráhagyatkozás van, hogy ő látja ezeket az én általam még nem értett bogos dolgokat, és hogy ez megnyugtat. Tehát, hogy én még mindent nem látok, és lehet, hogy azért nem ismert, hogy ez még nem kell látnom. De hogy azt viszont látom, hogy az Isten ott van, látom, hogy megbízik bennem, látom ezt a gyümölcsén keresztül is, hogy mit jelent, hogyha a mások szolgálatára szegődök. Egyáltalán nem gondolom azt, hogy én ezt olyan elképesztően fantasztikus tehetségem lenne bármihez, ami mondjuk így az emberekkel való foglalkozás, olyan jó átlagosnak tartom, de azt látom, hogy azért kell, hogy az Isten legyen mögöttem, mert egyébként ez nem történne így. De jó vajgában. De tényleg. Még, és te ki vagy ebben Ez egyébként egy nehezebb kérdés. Aha. Igen. Igen. Azért, mert ezzel kevesebbet foglalkozik az ember, vagy én igyekszem tényleg mondjuk így az Isten kapcsolatban valóban vele foglalkozni. Jancsó Árpi mondta egyszerűen jó, hogy a diakonuszentelés előtt úgy tetszett ez a mondat, azt mondta, hogy rájöttem, hogy az Isten kapcsolatomnak az elsődleges fenntartója nem én vagyok. Aha. Ez nagyon tetszett. Aha. És hogy én, igen, ez, egyébként ez engem nagyon foglalkoztat, nem azért, mert most fogalmas lenne saját magamról, hát azért van némi önismeret, persze. Csak pontosan minél inkább az ember így az ember, tehát hogy minél inkább reflektálok magamra, vagyok kapcsolatban másokkal, ez az mindig újra értelmeződik valahogy az is, hogy egy-egy kapcsolatban nekem mi a szerepem, akkor abból én milyen identitást nyerek a saját életem számára. Én azt hiszem, hogy egy úton levő kereső ember vagyok, aki már hozott döntést az életében, elköteleződve az Isten meg az emberek szolgálata mellett, de emellett nap mint nap nagyon-nagyon sok meglepetés éri. A legkülönbözőbb élethelyzetekben, ugye, most a napokban de pont volt. Pár évvel ezelőtt Frankfurtból beszélgettünk Timothy Radcliffe domonkos rendmester atyával, és ő mondta nekünk, az nagyon érdekes volt, hogy az identitásunk az nem zárul le soha. Hogyha azt éljük meg, hogy már nem vagyunk formálhatóak, akkor ott valami törik. És hogy kik vagyunk mi, az mindig igazából nem egy teszt alapján, vagy ilyen értelemben nem egy, az önismeret az ott történik, ott ismerjük fel, kik vagyunk mi, egy szerető tekintetben. És amit mondasz, az valahogy rezonál most, mint hogyha rezonálna arra, hogy ebben a kapcsolatban találod meg, hogy ki az a Bálovics Gábor. Egyébként igen. És hogy ott valami növekszik, vagy ott valami mindig növekszik, vagy mindig... Na és ez az, amit én másképp gondoltam. Uh-huh. Én azt gondoltam, hogy ha X éves leszek, Y dolgot megcsináltam az életben, hoztam döntést, akkor én itt kész van, itt a produkt, ez vagy te, és akkor ezt így viszed az emberekhez. Ez az a keret, amiről beszéltél az elején, igen, nem? Hogy ez igen, a biztonságot. Pontosan, hogy akkor tudom, hogy akkor, ha megfelelően megtanultam imádkozni, ha megfelelően megtanultam magammal bánni, akkor én egy bizonyos ilyen keretek között fogok működni, tehát nem leszek lobbanékony, nem leszek feszült, nem leszek túl szomorú, de azért olyan nagyon. Tehát, hogy így, de hogy ez nem így van, hanem hogy folyamatosan működünk, és hogy ez ettől egy izgalmas út, hogy bizonyos szempontból ez egy óriási kaland, amiben nem tudunk hátradőlni, de nem is az a lényeg, hogy hátra tudunk-e dőlni, hanem rá tudunk-e hagyatkozni az Istenre, vagy nem. Fiú Gábor, neked voltak ezen az úton kételjeid? Hát krízis az volt, igen. A kételj, hát mit jelent az, hogy kételj, hogy... De, vagy, igen, de én nagyon, krízis. A krízis egy kicsit erősen nekem. Mit jelent azért a krízis, vagy hogy érted most? Nekem a germanikus időszakomban volt egy óriási krízisem az egyházzal kapcsolatban. Akkor derültek ki ezek a visszaélési botrányok először, ami így nagyon-nagyon erősen végigsöpört, és Németországból indult el ez akkor. Na mindegy, nem is ez, de hát ez a lényeg, mert ez fölforgatta a mi személynek. Hát hogy? Abszolút, persze. Tehát minden nap a különböző német újságok oda voltak rakva reggel, és minden nap igen, ezekkel igen. volt. Tehát mondjuk egy fél éven keresztül, ez kőkemény. És én nekem az volt a belső érzésem, hogy én lehet, hogy ezt nagyon szeretném, lehet, hogy nagyon vonz engem valami a papság irányába, de én valószínűleg nem leszek elég erős ahhoz,
hogy olyan dolgokért magyarázkodjam fiatalemberként, és ezzel teljen mondjuk, ez volt a rémisztő, mondjuk az én papságomnak az eleje, vagy nem tudom, hogy én így ezek miatt magyarázkodom, amikhez tulajdonképpen nincsen semmi közöm, úgymond, azon túl, hogy... Meg hát a másik dolog az az, hogy a személyesen is nagyon nagy... Tehát én az elején ezeket nem hittem el. Hogy ez megtörtént. Hogy ilyen van. És amikor meg már igen, akkor meg már igazából iszonyatosan nagy dű jött elő így az intézmény egyházzal szemben. És mi segített átmenni ezen, vagy át tudtál menni valahogy? Vagy? Az segített, hogy a jezsuita atyák ezeket meghallgatták. Rögtön szerveztek egy olyan fórumot, ahol mindenki elmondhatta azt, ami foglalkoztatja, nem rögtön megpróbáltak. Jó, hogy igen, de ez x százalék, meg y százalék, meg ez, meg itt, meg túl. Mondjuk ki, hogy mi van bennünk, és egyébként egy ima élményt segített ebben átlendülni. Lehet beszélni, csak egy mondatot? Lehet, igen. Én így nagyon szerettem volna ezt az utat folytatni, csak azt éreztem, hogy egyszerűen én undorom ettől a témától is. És ez ennyire meg fogja viselni a mi életünket, vagy azt az időszakot, amikor én majd pap leszek, mert ez még mindig tart, ezeknek a feldolgozása, igen, jobb esetben. Akkor nekem ez nem, hogy kedvem nincs, de lehet, hogy erőm se. Uh-huh. És egy szentségimádás volt, csütörtökönként szokott lenni ott kint, és tehát a János Evangéliumnak ezt az eukarisztikus beszédeinek a végén voltunk, és akkor van egy ilyen rész, hogy akkor kemény beszédez, és akkor sokan nem jártak Jézus után többet. És akkor ő megkérdezi a tanítványokat, hogy ti is el akartok menni. Uh-huh. És ez ilyen nagyon erős, és így megütött. Mert ebben volt szabadság. Uh-huh. Tehát, hogy ő nem fog engem arra kényszeríteni, hogy olyan útra menjek, amit nem szeretnék. Uh-huh. Tehát, hogyha te ezt nem szeretnéd, Gábor, és ez neked túl sok, akkor amiatt ne hidd azt, hogy én erre kényszerítem. Uh-huh. Úgy is lehet üdvözülni, hogyha te nem leszel. Uh-huh. És akkor erre válaszoltál. És akkor erre viszont jött ez a válasz, de hát akkor kihez mennék? Kihez mennék. Uh-huh. Hogyha nálad van az örök élet. És igazából volt egy dühös válasz is először. Nem nekem kell elmenni. Uh-huh. Uh-huh. Hanem azoknak kellett volna elmenni, akik ilyen nagy helyzetbe hozták az egyet. Uh-huh. Na minden, és akkor ez szépen így lecsöndesült, egy ilyen nagyon személyes, egy nagyon megható tapasztalat volt. Egy szabadságot ajándékozó, meg egy ilyen nagyon, nagyon intim talán. Meg hogy Jézusnak is nehéz, hogy ott hagyják emberek. És ez, hogy ő hova menjen. Uh-huh. Nem mondja azt, hogy nincsen közöm ehhez az egyházhoz pedig. Ha valakinek lenne hozzá joga. Visszatérhetünk röviden arra az időszakra, amikor kerested az utad, a hivatásod, és a kérdésem arra vonatkozna, hogy neked a te tapasztalatod az, hogy volt konkrét meghívás élményed, vagy úgymond értsd, hogy betippelted, na próbáljuk meg, vagy mi a te tapasztalatod a hivatás megtalálásának, Isten hangja, Isten akarata az ő keresésének az útján? Biztos, hogy nem tippeltem be. Uh-huh. Volt, én konkrét eseményekhez tudom kötni a papság felé elindulást és a jezsuita papság felé elindulást is. Egy-egy gondolat. Ezeknek nem tulajdonítok annyira nagy jelentőséget, hogy azt mondjam, hogy én azért lettem pap, mert igen, akkor azon a misén azt éreztem, igen, hogy. Igen, igen. De az egész kontextusban mégis kiemelt fontossága van. Mint vagy épül valami, és van egy pillanat, amikor mit tudom én, jön a szél, és van egy pillanat, amikor az a levél elindul. Uh-huh. De egyébként már az előtte lévő szél is abban az irányban, tehát lehetett tudni, hogy majd merre fog menni, csak még nem indította el. Mi volt a papsághoz és a jezsuita léthez az egy-egy ilyen szél? Ott sok beszélgetés, sok keresés, a templomnak a csendje, szentírásnak az olvasása, meg az életértelmének a keresése, hogy nekem nem az volt a kérdésem, hogy én mi legyek, hanem hogy ennek az egésznek mi értelme van. Szerintem ez egy elég fontos kérdés. Ez elég, igen. És hogy... Meg ez iránytal az életünknek. Igen, és mert hogyha azt tudom, hogy ennek az egésznek mi értelme van, akkor már lesz relevanciája annak, hogy egyébként én mit csináljak.
Az egy konkrétan egy advent negyedik vasárnaphoz kötődik. Egy minisztráláshoz, egy esti szentmiséhez, amikor én már reggel is voltam, és nem szoktam egy nap kétszer menni, de valami miatt oda kellett menni, úgy éreztem. Még a nagymámat is elvittem magammal, akit akkor már autóval kellett vinni. És tényleg nem szoktam sose kétszer menni, és nem értettem, hogy miért vagyok ott, és akkor lett rosszul a plébánosunk azon a szentmisén. És a szentmise közepétől így megkért, én akkor így egy érettségiző diák voltam, hogy akkor én ott áldozhassam meg az embereket, meg mit tudom, és ez egy ilyen nagyon erős tapasztalat, hogy most mi ez az egész. Bevonultál. Igen. És a jezsuitaság felé, a jezsuita lét felé? Elmentem meglátogatni egy szerzetesnek készülő barátomat, aki bejelentette, hogy ő most szerzetes lesz. Én akkor már gyakorlatilag voltam Győrben. És ő elmesélte, hogy mennyire fantasztikus lesz ez, és hogy őt mi vonzza a szerzetességbe, és nem tudom, és beszélgettünk egy napon keresztül, és este, mielőtt lefeküdtem, kinyitottam a Szentírás, és Aggeus próféta könyvén elnyitott ki, ami három oldal egyébként, és abban van a templom újraépítéséről egy nagyon szép rész, és akkor már régóta örülöttem, hogy mikor lépjem meg ezt a lépést, hogy jezsuita legyek, papszentés előtt vagy után, mert ugye ez is egy ilyen kis deal lehetett volna, hogy én nyerhettem volna azért, nyerhettem emberi mértéken. És akkor ott az volt benne, hogy bátorság, ne féljetek, én veletek vagyok, menjetek fel a hegyre, és építsétek újjá a templomot. És ez valahogy ez az újjá a templomot, ez nekem ez volt ebben benne. Érdekes módon ő nem lett szerzetes, én meg igen. Bocsánat, hogy visszatérlek az identitáshoz, de mintha építeni ezt a templomot, nem? Én azt hiszem, hát remélem, igen. És nagyon... azóta pap lettél, azóta itt vagy most a Mária utcában. Igen. Ezer embernek beszélsz. Durva, ez nagyon az emberek jönnek, fordulnak hozzád. Igen. Tényleg otthon találnak ebben a térben, és hogy ez a, úgymond a te templomod, de ez az övé. Ez egyértelmű, hogy az övé. Uh-huh. Igen. Különben nem ismernék kimenni az oltár mellé. Tehát nekem ez akkor, amikor megtapasztaltam, hogy kifejezetten, na ez egy kis vicces, de amikor olyat dicsérnek meg a prédikációban, amit én nem mondtam, azok a legjobb dolgok, mert olyankor egy kicsit megnyúszom, hogy jó van, Bello, nem kell az itt annyira komolyan vegy magadat, az Isten meg is tudja őket szólítani egész másképp, csak csináld úgy, ahogy tudod, aztán majd ez jó lesz. Igen. És hogy ő ezt így építi. Igen. Ha ráfeszülök arra, hogy én toborzom itt a nép, de nem. Van sok minden, ami szerencsés illagálás, de azért a lélek az nem mi vagyunk. Kápor, ez a vlog, amit most elkezdünk és csinálni, ajánl minden három... Minkor kell inni. Igen, igen. Ettől vlog. Ajánl... Ajánlunk, három hetente van egy új témánk, és a mostani téma az valahogy a hétköznapi hitünk hétköznapi megélése. És a gyakorlat, amit javasoltunk ennek a közösségnek, aki bekapcsolódik ebbe a Montserrat Jezsuita vlog közösségébe, hogy gyakoroljunk együtt. És a gyakorlat két részből állt erre az időszakra. Az egyik, hogy naponta próbáljunk meg 5 percet megállni az Isten jelenlétében, amennyire tudunk, de így tényleg megállni próbálni. És ebből tenni valami jót. Ebből a megállásból, vagy ebből a találkozásból, ha léte tud jönni, valamit szeretettel kifejezni, jót tenni. És a kérdésem felét, hogy annyi minden van körülötted, a templom körül, a te életedben, felkérések, jegyespárok, prédikációk, hirtelen helyzetek, hiszen egy templom, plébánia lettünk, templom vagyunk, hogy meg tudsz-e állni? Vagy amikor sikerül megállni, akkor mi tört? Egy pár szót mondod a te tapasztalatod, hogy ez a mini gyakorlat kapcsán. Igen, van ilyenről tapasztalatom. Nagyon sok élethelyzetbe belecsöppenünk egy nap. Ha egy olyan helyen vagyunk, ahol keresztelés is van, temetés is van, esküvő is van. Próbálok ezek után nem tovább sietni. Ezt a lelkimesterek biztos bemosakodásnak, meg kimosakodásnak mondanák. Nagyon egyszerű. Próbálom, hogy nyugodtan érintsen meg az, ami történik. Tűzoltó utcai gyerekklinika, 17 éves leukémiás fiú, betegek szentsége. Emellett nem lehet elmenni.
érzések nélkül. És akkor kijöttem, és ha úgy vagyok, hogy, én, hogy itt muszáj valahogy kapcsolatba kerülnöm az Istennel meg magammal, akkor még mondjuk egy negyed órát elmegyek sétálni, és nyugodtan csorduljon ki az a könyv. Nyugodtan érintse meg az életnek a fájdalma és a tehetetlenség. És úgy érzem, hogy ha itt tovább rohannék, akkor valami nem tudna megnyugodni. Hogy egy szép esküvő után kimenni a templom udvarba, és csak fölnézni az égre. Én ilyeneket szoktam csinálni. Hogy így egy kicsit még így hadd dolgozzam föl, hogy ez milyen óriási dolog, hogy én ennek részesedhetek. És ha ezeket nem... Úgyhogy én hagyok magamnak ilyen puffer időket így igazából. Az események között. Igen. Vagy? Tehát olyan nincs, hogy lelkivezetésre úgy jön valaki, hogy 3-ra is jön valaki, meg 4-re is. És akkor még összetalálkoznak az ajtóba, és csak egyszer kell kinyitni, ezzel is időt spóroltunk. Mert hogy rájöttem, hogy ez lehet, hogy valakinek megy, de nekem nem. Tehát egyszerűen, ha odafigyelek, és a másik is odafigyel, és ami történik, azt közel érint. Engedem, az érint. Tehát én ezt nem tudom lerázni magamról, mint így. És ebben a, viszont így, hogyha naponta 5-6-ról van egy ilyen pici megállás, hogy csak a gyakorlatnál maradjunk, ugye, mert 5 percről beszélünk, akkor az egyszerűen segít ahhoz, hogy, hogy észrevegyem, hogy mi történik velem. Olyan tapasztalatod van, amikor azt is észrevezed, hogy ő is egy, mondjuk a kórházi esemény után, egy esküvő után, hogy az Isten is ott van? Vagy létrejön egy ilyen találkozás az Istennel, akinek szintén vannak érzései, vagy aki szintén örül, vagy szintén könnyezik, vagy... Ezt legutóbb még talán egy még fájdalmasabb ilyen kórházi látogatásnál azt érzem, hogy nem lenne ott, nem ismernék oda menni. Hogy ő már ott volt. Tehát nem ismernék oda, mit csináljak én ott. Erőltetett neked azt mondani, hogy mintha ebben találnánk meg az identitásunkat, Jézus társaként ebben találnánk meg az identitásunkat? Hogy valahogy ő már ott van? Vagy valahogy ez az a tér, ahol mi lehetünk, vagy meg vagyunk hívva, hogy legyünk? Na, ez biztos, hogy mondanám így, hogy nem érzem úgy sose, hogy én viszem oda az Istent. Igen. Az lehet, hogy a szentséget én viszem oda, a kézzelfogható jele. Igen. Akár lehet, és akkor ez most egy kicsit ilyen szépen, de komolyan gondolom, akár így lehet az életünk is egyfajta szent élet, hogy egy kézzelfogható jele annak, hogy hát, hogy hiszünk. Uh-huh. És, de nem mi vagyunk az Isten, meg nem én viszem oda. Az eukarisztiát oda tudom vinni, igen, de hogy abba a pici haldokló gyerekbe ott van ő is. Hát sokkal inkább, mint én, mert én csak óckodva nézem azt ott. Nem, ezt sose érzem egyébként, hogy én csinálnám az ünnepet. Hanem én is részese vagyok. Egy sajátos szerepem van benne, de nem én vagyok a rendező. És egy utolsó kérdésem van, Gábor, hogy akik nézik most ezt, vagy most kapcsolódnak be egy ilyen hivatás témában, egy ilyen jezsuita vlogba, lelkiségi hivatás, gyakorlatok, beszélgetés, közösségekkel, hoznánk a témáinkat. Szóval akik így keresünk, akik a hivatásukat, útjukat keresik, van-e benned valamit szívesen mondanál most a beszélgetés végén számukra, akik nézik ezt az adást? És akkor ez visszakapcsolva, hogy mit mondanál saját magamnak? Talán, igen. Ha igen, akkor... Én azt, hogy nem kell félni attól, hogy kimondjuk azokat a kérdéseinket, amik butának hangzanak, meg azokat a félelmeinket, hogy majd... Szóval, hogy így ne legyen tabu, hanem így nincs esetlen kérdés, és nincs, és hogy nyugodtan mondjuk ki azt, hogy egyébként tökre vonz, de azért nagyon ijeszt az, hogy, és akkor ezekről lehet beszélni, meg ezekről mi is tudunk beszélni, meg azáltal, hogy ezeket kimondjuk, ezek néha így abban a pillanatban köddé válnak, néha meg előjön, hogy ezzel tényleg foglalkozni kell. És szerintem ez egy nagyon izgalmas út. Ja, és senki ne gondolja azt, hogyha nem lesz pap vagy jezsuita, vagy hogy az Istennek van egy ilyen terve, és hogyha azt elrontjuk, akkor egy életre elrontottuk, és akkor vár ránk a másik út. Hanem, hogy az Istennek a terve az, hogy nem hiszem, hogy úgy játszadozna velünk, hogy na, jól elrejtettem előttetek az, hogy mit szeretnél, de ha elhívázod, akkor... Hanem, hogy ő jót akar. Ő egy jó akarója a mi életünknek. És hogyha erre őszintén tudunk jó akaratta válaszolni, ez szuper. Ha meg ettől félünk, akkor lehet, hogy nem erre kell menni.
Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy beszélhettünk, meg elfogadtad a meghívást. Várunk vissza ebbe a vlogba is, hogyha eljön az ideje. Na, szuper. Köszönöm, Bálint. És köszönöm nektek is, hogy velünk voltatok. Találkozunk egy hét múlva, amikor a jezsuita öregdiákok készülnek kérdésekkel ezzel a témával kapcsolatban. Tartsatok velünk! Ha érdekesnek találtad ezt a videót, vagy segített az utadon, akkor iratkozz fel a YouTube csatornára, és ilyenkor szokták mondani, hogy nyomd meg a csengőt is, és akkor értesülni fogsz ezekről a tartalmakról.